Üdvözlöm Önöket, én Kocsis Sándor vagyok, ez itt a BMS Tech Podcast, téma az informatika és bármi más. Nincs wifi, beszélgessetek. Bizonyára önök közül is sokuknak ismerős lehet ez a felirat, ha beléptek egy kávéházba vagy étterembe. Ennek a mögöttes tartalmát és jelentését mindannyian ismerjük, ma azonban ennek a 4 betűs kifejezésnek a műszaki részét és a műszaki tartalmát fogjuk átbeszélni vendégemmel, aki nem más, mint Sós Rita, hálózati üzletágvezető. Szia Rita, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat. Köszönöm a meghívást, örülök, hogy itt lehetek. Azt mindannyian érezzük, hogy a Wi-Fi technológia mennyire megváltoztatta a magánéletünket, a munkahelyünket, a munkavégzésünket. Mit jelent a Wi-Fi? Mi ennek a pontos jelentése? A Wi-Fi a vezeték nélküli kommunikáció széles körben elterjedt 802.11 szabvány neve. Rádióhullámok segítségével biztosítja az internetre való csatlakozást. Ugye a hullámoknak alapvetően van frekvenciája, 2 frekvenciát különböztetünk meg egymástól, és igazából pontosítani, mert ha pár hónappal ezelőtt beszélgettünk volna, akkor azt mondtam volna, hogy 2 frekvenciánk van, de most már egy harmadik frekvenciáról is beszélhetünk. A technológia fejlődése során lett egy 6 GHz-es frekvenciánk is, tehát most már egy 2,4, egy 5 és egy 6 GHz-es frekvencia áll a rendelkezésünkre. A Wi-Fi-ről azt kell tudni, hogy minél alacsonyabb a frekvencia, annál könnyebben mennek át a hullámok a tárgyakon. Így a 2,4 GHz-es frekvenciával sokkal nagyobb területen tudunk Wi-Fi-t biztosítani, míg az 5 GHz-es frekvenciát sokkal jobban csillapítják a tárgyak, és igaz ez a 6 GHz-es frekvenciára is. Napjainkban már a kábeles csatlakozás helyett akár az otthonunkban, akár az iroda, vagy akár bármilyen épületben a Wi-Fi alapú kommunikáció került előtérbe, és adott esetben egy-egy tervezésnél már a Wi-Fit tekintjük elsődleges kommunikációnak. Említetted, hogy napjainkban hol tart a technológia, de milyen fázisai voltak, hogyan indult, hol tartunk most? Alapvetően több évtizeddel ezelőtt még, amikor nem volt ilyen mértékű a felhasználói igény, akkor egy kábeles csatlakozás is, kábeles internet csatlakozás is elegendő volt ahhoz, hogy a napi feladatokat, azokat ellássuk. De ahogy ugye érkeztek az újabb és újabb technológiák, a mobil kommunikációs eszközök, úgy nőtt meg az igény, úgy nőtt meg az igény a Wi-Fi iránt is. Ugye minél nagyobb sávszélességet szerettünk volna elérni, minél gyorsabban szerettünk volna adatokhoz jutni, le és feltölteni, és hát ugye ehhez szükség volt a kábel mellett a Wi-Fi-re is, ugyanis ezek a mobil kommunikációs eszközök, mint például mobiltelefonok, vagy a notebookok, ezek már mind-mind Wi-Fi képes eszközök. És azt el tudom mondani, hogy alapvetően a technológia fejlődésével ezek a Wi-Fi szabványok is fejlődtek, és egy picit megfordult, mert már a Wi-Fi szabvány az sokkal előbb jár, mint maga a mobil kommunikációs eszközöknek a fejlettsége. Itt ugye arra gondolok, hogy ugye ezek a szabványok, ahogy fejlődtek, úgy egyre nagyobb sávszélességet biztosítanak az eszközök számára, egyre gyorsabban tudunk kommunikálni, de azonban vannak olyan eszközök, amelyek még nem támogatják ezeket az új szabványokat. Itt most gondolok például a szabványok esetében a Wi-Fi 6-ra, vagy a Wi-Fi 6E-re, de már beszélhetünk Wi-Fi 7-ről is. Ugye nagyon sok mobiltelefon például még nem támogatja ezeket a szabványokat, de napjainkban, illetve 2026-ra már azt prognosztizáljuk, hogy a mobil kommunikációs eszközöknek a 90%-a már fogja támogatni ezt a Wi-Fi 6-os technológiát. Miért is van erre szükségünk? Ugye, amit említettem, ha csak belegondolunk egy online meetingbe, egy videóhívásba, egy konferenciahívásba, egy streaming szolgáltatásba, ezek már mind-mind Wi-Fi alapú kommunikációval működnek, és hát ugye ezért is van igény egy minél gyorsabb és minél nagyobb adatátviteli sebességre képes Wi-Fi-re. Ez a Wi-Fi 6 számomra kicsit misztikusan hangzik. Mi egyszerű felhasználók, mit várhatunk ettől a technológiától? A Wi-Fi 6 alapvetően jelen pillanatban a Wi-Fi standardek zászlós hajója, ha lehet így fogalmazni, de ugye említettem a Wi-Fi 6E-t és a Wi-Fi 7-et is, mert ezek már újabb szabványok.
Alapvetően nagyobb kapacitással rendelkezik, 4-szer nagyobb kapacitással rendelkezik, mint az előző. Ez egyébként a 802.11 AC szabvány volt, a Wi-Fi 6, az pedig a 802.11 AX szabvány. Tehát itt egy 4-szer nagyobb kapacitást érhetünk el, visszafelé kompatibilis a szabvány, tehát nem kell adott esetben lecserélnünk a teljes hálózatunkat, ha szeretnénk bővíteni. Ezek az új szabványok, ezek már az 5G eszközök támogatására is képesek, illetve újabb technológiák is helyet kaptak benne. Itt gondolok például az energiahatékonyságra, mert van egy olyan funkció ezekben az eszközökben, ami a Wi-Fi-t biztosítja, hogy ha nincsen rákapcsolódva semmilyen kliens eszköz, akkor ő egy alvó üzemmódba kapcsol át, ezzel pedig energiát tudunk megtakarítani, és nyilván most nem az otthonunkra gondolok, de akár ott is, mert ezek az AX-es technológiával rendelkező access pointoknak azért már van fogyasztása és szemmel látható fogyasztása, hanem például egy irodai hálózat esetén, ahol akár 50 vagy 100 access pointunk is van, és ugye ha az éjszakai órákban nincsen felkapcsolódó eszköz, vagy mobiltelefon, vagy notebook, akkor ugye ezek alvó állapotban energiát takarítanak meg számunkra. Vagy beszélhetünk akár a biztonsági funkciókról is. Ugye az autentikáció miatt a Wi-Fi sokkal biztonságosabb, mint egy kábeles csatlakozás, és hát itt már az AX-es technológia esetében már egy VPA3-as titkosításról is beszélhetünk, tehát a biztonsági funkciók is fejlődtek benne. Vannak-e olyan időszakok, amikor az igények változnak vagy megnövekednek? Igen, napjainkban én azt gondolom, hogy folyamatosan nőnek az igények a technológiai fejlődésével együttemben. Azonban én visszatérnék igazából 2 időszakra, ami jellemzően egy ilyen megnövekedett igény jelentkezett. Az egyik az 2018 volt, amikor az IoT, ez az Internet of Things bevezetésre került. Ugye ez egy közös platform igazából, ahová az okos otthon eszközeinket, az érzékelőket, a szenzorokat, vagy akár a Wi-Fi képes kommunikációs eszközöket egy helyről tudjuk menedzselni. Akkor megnövekedett az igény a Wi-Fi technológia iránt, illetve a másik az a COVID időszaka volt. Akkor sajnálatosan ugye mindenki a munkahelyéről az otthonába kényszerült, mégis ugye az adott munkát azt el kellett végezni, és ebben az esetben nélkülözhetetlen volt a megfelelő Wi-Fi-nek a biztosítása otthonunkban, és hát itt ugye ugrásszerűen megnövekedett az eszközvásárlás is, mert mindenki szeretett volna rendelkezésre állni ugye a munkaidejében, azonnali visszajelzéseket küldeni, ugye az online meetingeket, a videóhívásokat, azt ugye interneten keresztül tudtuk biztosítani. A másik az, hogy ugye az offline értékesítésből áttértünk az online értékesítésbe, nagyon sok webshop alakult ebben az időszakban, nagyon sok mobil applikációt fejlesztettek ki, és hát tudjuk, hogy ez mind-mind nagy sávszélességet igényel, és hát ehhez pedig nélkülözhetetlen egy megfelelő technológia, vagy egy újabb szabvány, ami már biztosítja ezeket a feltételeket. Adódik a kérdés, ha már így szóba hoztad a felhasználási területeket, hogy amikor ezekről beszélünk, legyen az akkor egy kültér, legyen az egy logisztika, az otthoni környezetünk, vagy irodai környezet. Mik az egyezőségek, mire kell figyelnünk? Tudnál erre néhány példát mondani? Alapvetően, amit felsoroltál területek, ott minden esetben más és más szempontokat kell figyelembe venni egy tervezés kapcsán. Példaként mondjuk említeném a logisztikai központot, vagy raktárat. Alapvetően a raktárakat, amit így manapság építenek, annak a burkolata az általában fém. Na most a Wi-Fi esetében azt tudnunk kell, hogy a különböző anyagok azok nagyon befolyásolják a Wi-Fi-nek a terjedését, és hát a fém az igazából elnyeli a Wi-Fi jelét, tehát akár egy feredékkalitkaként is funkcionálhat, és hát pont a raktár az, ami esetében nagyon oda kell figyelnünk egy tervezésnél, akár csak gondoljunk a polcokra, ami általában tele van pakolva, és egészen a plafonig érnek.
hát ugye tudjuk, hogy egy ilyen mennyezeti AP felszerelésénél az úgy teljesen el fogja nyelni a Wi-Fi jelét. Ezért itt például én azt a tervezési szempontot szoktam figyelembe venni, hogy amit használnak a raktárakban, ezek a vonalkódolvasók, RFID olvasók, vagy maga a kollégáknak a munkakörülményeinek a biztosítására. Tehát itt általában én soronként szoktam egy-egy access pointnak az elhelyezését javasolni. Ugye az access pointok esetében vannak integrált antennás, ezek a belső antennás access pointok, és vannak külső antennás access pointok, amire sokkal jobban egy irányítottabb jelet tudsz biztosítani, és ez működik ebben az esetben, hogy a megfelelő Wi-Fi-t tudjuk biztosítani a felhasználók számára. Vagy akár beszélhetünk a szállodákról, a hotelekről. Régebben az volt a jellemző, hogy ugye a vendégeket ne zavarjuk, ha bármilyen meghibásodás történik, vagy internetkiesés, hogy a folyosókra helyezték el ezeket az access pointokat. Itt azonban, ugye amikor bemegyünk egy szobába, egy szálloda szobájába, akkor tudjuk, hogy az egyik oldalon a bejárati ajtó mellett van a vizes blokk. És hát itt jön az is, amit említettem a fém esetében, hogy a víz is teljesen elnyeli a Wi-Fi jelet, tehát itt nem lesz megint megfelelő a kommunikáció. Úgyhogy ezért mostanában a legújabb technológia az, hogy az úgynevezett in-wall, tehát hogy falba süllyesztett access pointokat helyeznek el minden hotelszobába, és ezeken az access pointokon egyébként még LAN csatlakozási lehetőség is van, tehát aki kábelen szeretne csatlakozni a hálózatra, akkor azt is megteheti, de természetesen emellett a Wi-Fi ellátás is biztosított. Hallgatva az előző válaszokat azt gondolom, hogy az ördög mindig a részletekben rejlik. Mik az apróbetűs részek ezzel a technológiával kapcsolatosan? Mi az, amiről érdemes volna beszélni, de mégsem tesszük? Alapvetően szinte csak apróbetűs részek vannak, és ez egy nagyon jó kérdés, mert ahogy az előbb is említettem, minden területen más és más dolgokra kell figyelnünk egy Wi-Fi tervezése kapcsán. Minden terület más és más, és hát a Wi-Fi beállításai során is nagyon kell figyelnünk azokra az apró beállítási dolgokra, amivel nekünk egy megfelelő Wi-Fi hálózatunk lesz. Ugye alapvetően az előbb említettem a raktár esetében az anyagokat, mint maga a fém vagy a víz, ami ugye teljesen elnyeli a Wi-Fi jelét. Emellett egy tervezésnél figyelembe kell vennünk azt, hogy vannak falak, vannak üvegfalak, vannak faanyagok, vannak beton, és minden egyéb ilyen anyagot, hiszen ezek mind ugyan nem elnyelik, de csillapítják a Wi-Fi-nek a jelét. Tehát ez tervezésnél mindenképpen számolnunk kell ezzel a csillapítással, amit ezek az anyagok fognak okozni. Illetve nagyon sokszor megkérdezik tőlem azt, hogy egy access point az hány kliensnek a kiszolgálását biztosítja, mert hogy nagyon sok gyártó adatlapján ott van az, hogy egy access point akár 300 klienst is ki tud szolgálni. Hát én erre mindig azt mondom, hogy igen, ki tud szolgálni, vagy lehet, hogy ki tud szolgálni, de ebben az esetben ekkora felhasználói számnál már annyira kicsi lesz a sávszélességünk, hogy igazából az már nem fog nyújtani egy felhasználói élményt. Én azt mondom, hogy körülbelül egy access point esetén 15-20 felhasználóval számoljunk, és akkor biztosan megfelelő lesz a kapcsolat. Ami még nagyon fontos, és érdemes tudni, mert sok esetben ez is egy olyan kommunikációs alaplet, hogy nem jó a Wi-Fi, és nem működik a Wi-Fi. Hiába vettük meg a legújabb technológiával rendelkező multi-gigabit LAN-portos access pointunkat, mégsem megfelelő a hálózat vagy a jelerősség. Alapvetően figyelnünk kell a bejövő internet sebességére is, ugyanis egy 10/100-as bejövő internet sebességgel nem fogunk tudni gigabites Wi-Fi-t szórni, mert nincs meg a megfelelő bejövő sávszélességünk. Tehát alapvetően ez is egy nagyon fontos szempont. Nagyon sokat hallani manapság még az 5G technológiáról. Ez hogyan kapcsolódik ehhez a témakörhöz? A Wi-Fi és az 5G a vezeték nélküli kommunikációs technológia. Alapvetően a Wi-Fi az a gigahertzes sávokat használja, míg az 5G az pedig a megahertzes sávokat.
Magyarországon az 5G használata az mobil szolgáltatói jogosultsághoz kötött. Az 5G is jelen pillanatban a hálózatok hálózatának nevezik, tehát ez is átesett egy úgymond technológiai fejlődésen, mint ahogy a Wi-Fi esetében a különböző szabványok is létrejöttek, ugyanis itt is volt ugye LTE, volt 3G előtte, ezután jött a 4G, és ugye most az 5G-nél járunk és tartunk. Ugye a Wi-Fi-vel kapcsolatban én úgy kapcsolnám össze, hogy a Wi-Fi-s routereken, vagy ezeken az eszközökön, amik biztosítják az internet elérést, ezeken egyre többször helyet kapnak SIM-kártya szlotok, SIM-kártya helyek, ahová a mi SIM-kártyánkat, ami ugye egy mobil adatforgalommal rendelkezik, azokat tudjuk csatlakoztatni. Ez ugye azért is volt fontos, meg azért is fontos, mert ha a vezetékes szolgáltatás, internet szolgáltatás az adott esetben kiesik, akkor ez a SIM-kártya ez átváltja, tehát egy backup megoldásként tud működni, és egy másodlagos kommunikációként ő fogja tovább biztosítani a Wi-Fi-t a felhasználók számára. Egyébként én most per pillanat azt látom, hogy egyre inkább megyünk abba az irányba az új termékek és a fejlesztések esetén, hogy már ez a SIM-kártya, ez ott legyen az eszközökön, és adott esetben már olyan eszközök is vannak, ami nem rendelkezik LAN-porttal vagy Ethernet csatlakozással, hanem csak SIM-kártya szlotja van. Ezzel például ugye egy hordozható router, amin keresztül ugye a mobil adatforgalmat tudjuk átalakítani Wi-Fi-vé, tehát tudjuk biztosítani a többi eszközünk számára a Wi-Fi-t. Tehát már adott esetben elsődleges kommunikációs formának is nevezhetjük ezt a technológiát, de itt még megemlíteném a műholdas internet lehetőségét is, hiszen már ez is itt van napjainkban. Azt látom, akár LinkedIn-en, akár különböző közösségi média oldalakon, sokfelé tartasz előadást, prezentációkat tartasz, konferenciákon, kiállításokon veszel részt. Honnan veszed a napi munka mellett ehhez szükséges motivációt és energiát? Mi motivál ezekben? Tudást átadni az számomra mindig egy nagyon jó dolog. És alapvetően azok a visszacsatolások, amit egy-egy előadás után kapok, és azok a pozitív visszajelzések, ami követi azt, hogy én információt adtam át, előadást tartottam, az mindig egy pozitív dolog. És igazából ez az, ami engem segít. Alapvetően 2 ilyen motivációs tényező van, amit tudnék említeni, az, hogy én a Wi-Fi mellett további hálózati eszközökkel is foglalkozom, például a gyenge áramú struktúrált kábelezési rendszerek, itt a réz és az optikai kábelek, vagy az aktív eszközök, a switchek, a routerek, tűzfalak, de regszekrényekkel, szünetmentesekkel, tehát egy komplex hálózati rendszerrel dolgozom, és ugye nem csak a Wi-Fi esetében vannak új szabványok, hanem akár egy switch esetében is már 40 vagy 100 gigabites sávszélességről is beszélhetünk, vagy a kábelezésnél már megjelent a Cat7-es vagy Cat8-as kábelezési rendszer, az optikánál az OM5-ös. Tehát alapvetően mindig vannak olyan technológiai újdonságok, amiről adott esetben a partnerek nem biztos, hogy értesülnek, nem biztos, hogy van idejük igazából utána olvasni, vagy utána nézni, vagy részletesebben utána járni, egy oktatásra elmenni, hogy ez mit is jelent pontosan, és ezeknek az előadásoknak a megtartásával igyekszem őket támogatni abban, hogy ezek az új információk, vagy ezek az információk eljussanak hozzájuk. A másik, az pedig az, hogy a piac változik. Tehát egyre inkább térünk át az IP alapú hálózatokra, és nagyon sok esetben olyan partnerek, akik eddig mondjuk biztonságtechnikával dolgoztak, és analóg rendszereket építettek ki, már nekik is megjelenik igényként az IP alapú technológia, a Wi-Fi kiépítése, vagy csak gondolok arra, hogy az okos otthon eszközök, amit vezeték nélküli eszközök, és szükséges a Wi-Fi, vagy az erős áramú cégek esetében is, itt mind-mind megjelennek a hálózatépítési igények, és ők ugye egy másik területről érkeztek, tehát ők adott esetben nem ismerik ezeket a dolgokat, vagy ezeket
a pontokat, hogy mire kell figyelni, és mit kell, hogy kell beállítani, és ha ezt egy picit így tudom nekik továbbítani, ezeket az információkat is a mindennapjaikban ezeket föl tudják használni, az számomra egy nagyon hasznos dolog. Rita, nagyon szépen köszönöm. Köszönöm azt is, hogy egy kicsit bepillantást engedtél ebbe a technológiába. Én is, és remélem önök is, nézők és hallgatók kicsit közelebb kerültünk ehhez. Köszönöm szépen. Köszönöm én is a lehetőséget. Önöknek is köszönöm, hogy itt voltak és meghallgattak minket. Ha bármilyen kérdésük, észrevételük vagy véleményük van, akkor a lent olvasható e-mail címre írjanak. Az eddigi véleményeket is köszönöm. Természetesen kövessenek minket Instagramon, nézzenek minket YouTube-on, és iratkozzanak föl. Most már hallgathatóak vagyunk Spotify-on, de keressenek minket TikTokon vagy LinkedIn-en. Minden jót, jövünk legközelebb is. Hello!